ő a Kviszike. Édesmamika, Falko, valahogy szedjük ki a szalmát a izékből. Mert tudom, hogy beizélnek, csak nem szép. Tudom, nem szép, na. Kiszedjük, aztán utána majd vagyunk. Jó lettek különben reggelre? Le kell vágni a sörényét. Hát, majd megoldják. Le kell vágni, kérlek. Ez fontos, önitató gyerekek. Víz legyen a lónak. Ha nem is kap enni, de hogy ne kapna. Az önitató a legfontosabb. Víze legyen. Jó van, édes kicsim. Figyelj a meggyűrűdésre. Ők már nyergelik a szabijankót. Jó van, kicsim. Jó úgy. Ő a Kviszike cica. Megevett minden, Pali? Szuper. Jó van, gyere, édes mamikám. Jó van. Épp, hogy beakasztjuk, és sétálhat, mehet. De Bálint, a kötőféket fog, ne a szárat, hallgass rám. Úgy. Hidd el, jobban tudod koordinálni a lobat. De az nem azt jelenti, hogy hanyad dobatod, vagy nem tudom, mit csinálsz vele, csak jobban tudsz vele kommunikálni, mint a szárat fogod, és csúszik ki a kezedből. Úgy, megyünk. Lassan. Ez az. Ez az. És itt hagyjuk őt megint. Itt hagyjuk, utána mielőtt kimegyünk, megint húzunk, azt megyünk kifele a padikba. Ennyi. Jó, van. Ez az. Nagyon jó. Sétálj vele egyet. Egyet sétálj. Soha ne engedd el a gurtni után, soha ne engedd, hogy elengeded. Úgy, nem baj. Aranyos lesz, ne aggódj. Gyere. Úgy, jó. Jó. Maximum most azt mondom, hogy megsimogathatod, ha elengeded majd. Mielőtt, vagy nem tudom, hogy mondjam. Na. Így van. De olyan, hogy meghúz a gurtit és elengedem, olyan nincs. Úgy. Jó. De ne is ütögess, mindig toljad. Csak inkább toljad. Szabjangó megvan? Szuper. Akkor hagyd itt egy pillanatra. Jó van.